Most lassan bírunk ezeket csinálni. Hopp. Tudod, a izénél, tényleg bemutattam, és hogy beléptem, ebből nem bírtam belépni. De én most jó, tartsd meg. Még egy jó, minden keresztben. Még egy Zoli fel! Ó, nem baj. Vigyázz, mit Ádám, el kell élni. Tegyél bele erőt. Tiéd Zoli, bravo! Az nem baj, jó. Csaba, jó lesz. Szépen magadnak kényszerítővel. Szép volt, Csaba! Ez jó volt. Gyere valaki! Gyere, itt egy ember baloldalt. Gyurma, itt egy ember mögötted. Vedd le! Egyet vagy kettőt. Sáv, az 3 tolással átvíz. Csukta a kapufát. Jó volt. Vedd le a páncélt. Borzolj, Gyuri! Kamerát tudjuk, hogy visszatálni. Mi van? Hát bazd meg! Mi van? Jöjjön be, bazd meg valaki! Az a baj azokkal, hogy az optikája nem elég jó. Jobb kezed! Ez vízhez van kitalálva. 10-60 ütéssel van, de hagyjuk meg ezek ilyen hosszú. Persze, lejted le esetleg. Talán. Az a baj, hogy ezek olyan elektronikái vannak, hogy ez lejted, az a bármi történik. Van egy valami ütéssel és vízzel kell többféle gyerek. Főleg, hogyha optikazumos nem megy. Azért mondom, tehát optikazumosok vannak. Oda! Rúgjon valami! Az volt, uraim, láttam! És még ezt se rúgja be. De ügyes. Megy vagy 22-szeres megköröz. Micsoda? Itt van pont a kezénél. 60-szoros. 60-szoros optika? Hát de babó, az még sok nem szoktam lenni. Na hát ez most nagyon jó, hogy kisütött a nap. Semmit nem látok. Te, igen, de amúgy sokkal jobb így a felvétel. Megkapkodj! Hát most ezt lejátszunk, utána elmegyünk, Aztán sokat nyerünk. aztán elmegyünk valahol, és sokat vagy biliárdozunk, vagy amit biliárdozunk. Biliárd! Jó lesz nézni. Én majd fogom a dákot. De úgy csak azt tetszeni, hogy nyelvet. Majd Lackával játszolunk. Gyerünk! Az jó volt. Esze volt, de Ádámnak szólok, hogy egy kicsit gyorsabban reagáljuk. Háromszor egyáltalán ugyanúgy. Menjél, Robi! Packa. A felkelőnek. Most. Már nem jön. Gyere, ne meg! Gyerünk Feri, érj vissza! Nem hiszi, nem lehet, de mondjuk jól abban. Az kopra kell rúgni, haver. Gyere! Lőd el, Ádi, onnan, hova viszed? Ne izélj már, hát lőd el! Iván! Benne voltál? Imádom a kamerát. A kamera is imád téged. Ott van! Gyere, úgy, így van. Ne bóckodjunk. És miért nem mész? Nem baj, jó volt Ádám, az jó volt. Ja, jó volt az! Tényleg kisütött a nap. 5 perc. Úristen! Várjál! Ez nem jó? Csak tiéd jó. Nem azt mondom, hogy Keresd meg! van egy hozzánk. Gyere!
Jó, de figyelj, azért nem tudsz játszani. Így van, Zsolti! Gyönyörű! Bravo, Zsolt! Igen, jó, az oké, ezt adom. Na de én nem lövöm, mert 18-ról 3 emberbe. Hát ezt szerintem egyre Iván Magad figyelj. Nem tudom, ki volt a közepén. Haló! Hagyjad, megyek, Sanyi. Úgysem megyek már vissza. Bocsász. Kiment teljesen? Ki utcára. Figyeljük, gyerekek! Zsolt! Gyuri! Vigyázz! Így van. És indul a menet. a keresztet! Gyönyörű játék. Dur, Iván! Két bőr. Való. Nézd így. Gyönyörű. Jó? De mire? Hát mit csinált idáig? Volt egy ilyen passz, hogy arra négyet, hogy húztuk el. Nagyon nagy játékos. Iván! Ballad! Jön! Tartsd meg! Igen! 3-ban 2. Igen, nem baj. Nem baj. Hopp, most! Hopp, Jobi! Nem figyelj! Csaba! Feri, Nyugi! Istenem, basz, nem hiszem el te! Igen, a parcoknál Miért nem mentek már kurva annak a kérrel? Szép volt. Bassz meg! Én meg át akartam menni, mert 2 perc alatt. Így van, Mazda. Még egyszer. Hagyj menjen. Nézzek a Sanyit. Na! Úgy között úgy kerülgették az autót. Egy sávon Tudták, hogy vége van, szavakat elrúgni, ezt szolgálnak a geci modellni.